Legutóbb a spanyolországi Sevillában jártunk, ami egyébként Andalúziának a fővárosa. Ez Madridtól körülbelül egy ilyen 2,5 órára található meg. A város egyébként nagyon-nagyon hangulatos, tele van ilyen kis utcácskákkal, és körülbelül 700 000 ember él itt. A reggeli órákban sétálgattunk egy kicsit, és jobban felfedeztük a várost. Először a katedrálist mentünk el megnézni, ami egyébként hatalmas. Ez a harmadik legnagyobb katedrális a világon, és az első legnagyobb gótikus stílusú katedrális. Mivel Sevilla a flamencónak a bölcsője, így természetesen ez mindenhol megjelenik a városban. Ezután pedig elmentünk és próbáltunk egy paellát. Egyébként ez a harmadik paella, amit Spanyolországban kóstoltam, és nagyon-nagyon finom volt. Majd megérkeztünk a szállásra a Futur Hotelbe, ahogy látjátok. Kapszulákban aludtunk, ez egy ilyen futurisztikusan kialakított kapszulahotel. Hogyha szeretnétek, még jacuzzit is lehet egyébként bérelni, de majd még hozok erről egy videót, ahol részletesen bemutatom nektek, hogy az egész szálloda vagy hotel hogy volt kialakítva.